Szavaztok, szavaztok, úr, itt vagyok, ez pedig a Mindennapi Sör. A mai műsorban ismét egy Aldi által forgalmazott sör kerül terítékre, de egy másik főzdében készül ez a produktum, ez pedig a Kászkrón Premium Pils nevezetű sörre a üzletláztak, így néz ki a sör. Ide rakom a fejem elé, hogy az fókuszáljasna a fejemet. A másik oldal is ilyen. Kíváncsi vagyok, hogy milyen maga a sör, mert az előző Bergkönig nevezetű produktum nem lett volna rossz, hogyha nem lett volna dobozíze a sörnek. Kíváncsi leszek, hogy ez itt is megvan, vagy csak ismét a Fánpúrnak egy újabb mellényúlásának lehettünk szem, íz és fültanúi kedves nézőim. Nézzünk egy összetételt, világos sör szigorúan, ahol ott ez egy pilzeni stílusú, valójában tényleg világos sör, alsó erjesztésű és a Lager sörcsaládba tartozó produktummal lesz most dolgom, aminek az összetevője ivóvíz, árpamaláta, komló kivonat, és gyártja Tigast Tiroler Strasse 20 alatt lévő sörfőze Szentpölterben, Ausztriában. Úgyhogy ez most meglepő, mert ugye az előző sör az lengyel volt, ez meg Ausztriában készül. Kíváncsi vagyok, ugye más a márkázása is magának a sörök, úgyhogy nem is egy családban vannak besorulva, és ugye Premium Pilsnek van árusítva, fél literes maga a produktum, és itt az van, hogy az ideális fogyasztás és társ hőmérséklet 8-10 fok át, azért ezen erőteljesen vitatkoznék, én sokkal jobban szeretem, hogyha ezek a időzevetett átlagos, ivós, alsóerjesztésű láger sörök közé tartozó sörök, mint a láger, a kimondott láger, a pilzeni, a helles, ezek a igazi világos sörök, ezeket azért jobban szeretem 5-6 fokon fogyasztani, és ezt is szoktam javasolni a tesztjém alatt. Úgyhogy ez van, és ugye rájösen, hogy a gyártónál palackozva, úgyhogy ezt ott is palackozzák. Nézzétek meg, szépen rá is van írva nagy betűkkel, és 4,9%-os alkoholtartalommal rendelkezik. Fogyasztása lágeres pohár, vagy pedig korsó, most lágeres pohárból következik ennek a sörnek a tesztje, kedves nézőim. Úgyhogy jöhet a füstjeleket, eregetek, ez is eregeti szépen a füstjeleket, teljesen korrekt. Megjelenéssel sincs nagyon nagy probléma a sörrel, legalábbis csomagolás tekintetében, és most kicsit közel vissza a kamerához, hogy jobban lássátok ti is, kedves nézőim, jöhet a kitöltés. Na, így néz ki maga a sör kitöltve, neki szép világos sárga színe van, kicsit átmegy ilyen aranysárgásba, két únyi fehér habja van, apró lyukú, elnézést, még nem is ittam még semmit, egészen idáig, úgyhogy jöhet az illat, kedves nézőim. Hát illat a gyerekek, ez megint ilyen semleges alap, pilzeni stílusú sör, és nem is érezni benne a komlót, ez a legrosszabb idáig. Ennél a sörni ebben tekintetben, hogy azt mondom, ez egy ilyen átlagos ilyen katyvasz illat, egy minimális komló mutatkozik, azért van benne komló, és annak a ilyen kis édeskés, blájtos, malátás illat, úgyhogy a illatra semmi extra maga ez a sör, sima átlag, vagy inkább azt mondom, van mivel átlag alatti világos ivósörre, hogy rá, hogy világos, ugye pilzeni stílusú sörre, hajaz, illata semmi köze nincsen egy igazi pilzenihez, de hát nem mindig az illata minden, meglátjuk, hogy milyen lesz, kedves nézőim, a sörnek az íze, úgyhogy kóstoljuk meg egészségünkre! Na, gyerekek, vannak gondok, kérem szépen, mindjárt mondom, mi a gond? Az, hogy egy sima, egyszerű alap illata van, semmi extra, semmit mondó illata, na ízre viszont nagyon finom, nagyon kellemes, nagyon szépen érezni benne a komlót, erőteljes komló íze van, keserű íz ugye, ami a pilzeneknek a legfőbb jegye, úgyhogy ez itt kapásból megvan, nem túl szénsavas, és ez a pilzeni malátának, ez a bocsánat, komlónak a keserűsége, hogy egy ember szájában egy kicsit megtapad, de olyan sejmesen lágyan, nem ez a kőkemény, igazi vérbeli keserűség, mint a Pilsner Urquellnél megszoktunk, ez most teljesen más. Persze nem érje azt a szintet, de azt mondom, hogy
ezért a pénzért, ezért a 200 pár forintért mennyi, most ezt beszereztem, ugye ez egy januári vétel volt a Aldiba, egészségünkre. Most ahhoz képest ez egy nagyon korrekt, nagyon finom, pilzeni stílusú sör, nem vizes, lényegesen jobb, mint egy fánpúr főzet. Úgyhogy bízok benne, hogy a Aldi ejteni fogja ezt a Berkőnig szériát, és nem megy el a Kász Krón nevezetű szériára, kedves nézi, mert ez sokkal, de sokkal jobb, többet nyújt. Ízre is, meg nézzet meg azért teljesen korrekt a sörnek a megjelenése is, nagyon szép színe van. Behúzom ide a fejem elő, hogy jobban látsz, ugyanis azt fókuszálja be a kamera, ne engem állandóan. Úgyhogy azt mondom, hogy ez egy nagyon kellemes, nagyon finom sör. A pilzeni vonalon megvan a komlónak az a kellemes, már-már azt mondom, hogy testes keserűség, amit elvárok egy pilzeni sörtől, meg szerintem ti is elvártok tőle, kedves nézőim. Úgyhogy ez most egy nagyon kellemes, pozitív csalódás, főleg az illat után, amilyen semleges, semmit mondó volt. Úgyhogy ez egy jó produktum, ha tehetitek, és ha Aldiba jártok, szerintem miért mindenképpen vegyetek és kóstoljátok meg. Szerintem ti sem fogtok benne csalódni, hogy én sem csalódtam a mai tesztanyagomba. Az Aldi által forgalmazott Kász Krón Premium Pilsner nevezetű sörében, ami Ausztriába készül, Szentpöltenben. És ne feledjétek, kedves nézőim, sörre fel, hisz inni kell! Szevasztok! Legközelebb újra jövök!